Fontos, hogy az igazságszolgáltatás rendszerét működtetők is tudják, az ő feladatuk, küldetésük sokkal fontosabb, mint a politikai szimpátiájuk. A fanatikus szembenállásból ugyanis egy szörny született, és ezt a szörnyet úgy táplálta napról napra a gyűlölet és a megosztottság, akár anyateja csecsemőket. Erről a szörnyről akarok még szólni ebben az utolsó parlamenti beszédben. Ez a szörny ugyanis itt áll az ajtónk előtt, dörömböl, hogy eresszük be. És azt is mondja, hogy ránk töri az ajtót, és szétveri a berendezést, és beveri a képünket, ha nem tetszik neki. Mára mozgalommá vált, és mozgalomból párttá, és kijutott az Európai Parlamentbe, és most be akar jutni ide, a Magyar Parlamentbe. A Jobbikról beszélek. A szélsőjobb pártjáról, amelynek reális, valós programja nincs, csak bűnbakjai vannak. A Fidesz és az MSZP akármennyire is tűz és víz, egyaránt demokraták gyülekezete. Pont. A szélsőjobb, és most a Jobbik politikai haszonélvezőiről, vezető politikusairól, és nem a támogatóiról beszélek, pedig nem elkötelezett demokraták gyülekezete. Pont. Én a politikai versenynek elfogult drukkere ugyan vagyok, de résztvevője már nem. Megtehetem tehát, hogy kimondjam azt, amit önök a kampány hevében talán nem engedhetnek meg maguknak. Demokrata és hazafi Orbán Viktor is, demokrata és hazafi Mesterházy Attila is. Lehet, hogy csak ennyi a közös nevező. Lehet, hogy csak ennyi, de ez közös nevező, és ez elég lehet ahhoz, hogy Magyarország legyőzze a szélsőjobb veszélyt. Miniszterelnök úr, ha ezek a problémák, amelyeket ön itt felsorolt, önt annyira kínozzák, miért nem folytatja közéleti pályáját? A legelegánsabb dolog elmondani, hogy ez is rossz Magyarországon, az is rossz Magyarországon, ezt is kellene tenni, azt is kellene tenni, egyébként pedig mindenki segítsen magán úgy, ahogy tud. A magyar demokráciának csak akkor van jövője, ha alapvető kérdésekben egyetértünk, és ha ezekben az alapvető kérdésekben nem csak az egyetértés van meg, de ezeknek a kérdéseknek a megoldásában a felelősség is. Ön a felelősséget most levetette magáról. Ön most elmegy az üzleti szférába, később majd kacérkodni fog a gondolattal, hogy visszatér, és megpróbál mindenkinek valami jót mondani. Miniszterelnök úr, a tettekben van az erő, a felelősséget vállalni kell a miniszteri tevékenységért is. Azért, hogy önök csődbe vitték az országot. Köszönöm a figyelmüket.